Egyesület bemutatóján. A darabunk címe Részegen a végeken. A helyszínt úgy kell elképzelni, hogy ez egy vár, melynek két ura is van, Vitéz Péter és Vitéz Pál. Vitéz Péter otthon van a faluba, figyel arra, hogy menjen a napi tevékenység, vigyáz a várra, hogy nehogy rajta üssenek. Ez alatt Vitéz Pál portyázik egyfolytában a törött rajta üt és zsákmányol. Portyából éppen érkezik Vitéz Pál. Ennek nagyon megörül a ház ura, mert éppen nem talál otthon senkit az asztalnál. Kint vannak a faluban, és sok mindennel foglalkoznak, csak azzal nem, hogy a várat védjék. El is küld Vitéz Pál egy embert, hogy nézze már meg, hogy hol van a testvére és az emberei. Miután megtalálják a már nem túl józan testvért, felelősségre is vonja, hogy van az, hogy amíg ő az életét kockáztatva portyázik, ők bent a napszámosokkal mulatják az időt, és inkább többet isznak, mint keresnek. Jó testvérek ez híven, ahogy ez szokás, egymásnak is esnek, először csak szóban, majd tettleg is, egy kicsit lögdösödnek, nem tudják megérteni egymást, de a vége az, hogy keblükre ülelik egymást, és közösen isznak. Mire visszaérnek a várhoz, addigra már kibékülnek, de már nem is szomjasak. Mivel a portya sikeresen járt, ezért a iszogatás az folytatódik tovább a várban is, egészen addig, még rájuk nem jön az est. És majd szépen elpihennek. Régen szép ember lehetett, olyan jó magasra. Pont egy fejjel. Én Isten megfélnek már. Koszi, vigye a káposztát, amikor rabolják. Vigye a káposztát, amikor rabolják. Estére elfekszik az egész várnép, és a környéken portyázó török csapat ezt észre is veszi messziről, hisz az őrtornyokban nem lát se fákját, se őrt. Úgy gondolják, hogy ezt a lehetőséget ideje meglovagolni. Egy kisebb csapat bemerészkedik egészen a vár alá, ahonnan pár bátrabb ember fölmegy, és az ott szolgáló lányt elragadják. András! András! Káposzta! Hajnalottán borért kiáltanak és lányért az urak. Nincs az a lány, aki hozza a bort. Bort ide! Valaki! Hol a bor? Hát én vagyok, ám hol a borom? Asszony! Hol az asszony? Kapitány úr! Ott a bor!
Miután észreveszik, hogy nincs sehol lány, elkezdik először a várba keresgélni, majd a környéken, amikor észreveszik a vártól nem messze lévő török csapatot. Kapitány úr, ott a török! Ide a török! Kis csapatot indítanak, hogy tárgyaljanak a lány visszavételéről. Gyula, a káposztát. Az alkudozással nem nagyon jutnak előrébb. Abban egyeznek meg, hogy mind a két oldalról kiállítanak egy-egy vitéz párbajra. Mind a két oldalról egy-egy igazlátót állítanak ki a párbajozók mellé. Akik megvizsgálják a vitézeket, illetőleg fegyvereiket. Mint látjuk, nem a megszokott szabja elleni párbajról van szó. A török vitéznél egy okos, egy baltaszerűség fegyver van, a magyar vitéznél szabja van. Ennek ellenére a magyar vitéz legyőzi a törökök. Hol a borok? Ezt követően a magyar lányt el is engedik, amit az ott lévő vitéz visszakísér a táborba. Visszaérnek a táborba, ünneplik a győzelmüket, eközben a törökök elviszik a saját vitézüket a táborukba, és valami furmányon törik a fejüket. Arra jutnak, hogy erővel nem biztos, hogy be tudnak jutni a várba, ezért meg kell zavarni az ott lévőket, és ajándékot küldenek a várúrnak. Egy követ elhozza a török táborból az ajándékot Vitéz Péternek. Csodálkoznak, hogy csak egy káposztát kaptak, de a törökök arra hivatkoznak, hogy nekik már nincs semmiük, épp ezért az utolsó falatjaikat, utolsó ételüket küldik ajándékba a békés elvonulásért. Hőrjes vagyok, anyja úram, egy kis káposztát kaphatnék már, kis ajándék. De nagyon feltűnő, hogy a tényleg vitéz után lerakta az ajándékot, nagyon gyorsan elszaladt. Ezt követően kihasználva azt, hogy megzavarodtak a magyar vitézek, a törökök rájuk is rontanak.
De a magyarok ennek ellenére, vagy a magyarok ennek ellenére fölveszik a harcot velük. És mivel ez egy nagyon igazságos történet, mindenki elhult. Itt a mese vége. Aki csúszni nem akar, nem menjen. Támadjatok föl. A végeken. Köszönjük a figyelmüket. Hölgyeim és uraim, a Bornemisza hagyományőrzők csoportjának